Az első két bajnoki meccsen elszenvedett vereséget követően már ötös győzelmi sorozatban van a Hübner Nyíregyháza Blue Sharks, négy bajnoki találkozón és egy HEP kupa mérkőzésen diadalmaskodtak a cápák. A legutóbbi pécsi fellépést követően a szokásosnál több ideje volt a csapatnak arra, hogy felkészüljön az MTK Elite Basket elleni meccsre. Mivel voltak sérültek és betegek a nyíregyháziaknál, nem is ártott a hosszabb szünet, amit azért néhány új elem beépítésére is felhasznált a szakmai stáb. Ez a hosszabb szünet egy picit megosztódott, hiszen szerdán volt egy U20-as mérkőzés a fiataljainknak, illetve kedden egyetemi mérkőzést játszottak. Ennek ellenére azért próbáltunk megnézni olyan dolgokat, amivel meg tudjuk lepni egy picit az MTK gárdáját. Remélem, hogy sikerült rendeznünk egy kicsit olyan kérdéseket, amik nem voltak eddig tisztázottak a csapat taktikájából esetlegesen, és bízom benne, hogy ott fogjuk folytatni, ahol abba hagytuk a bajnokságot. Jelenleg a tabellán 5 győzelemmel és 1 vereséggel álló Budafok és Veszprém mögött 5 együttes következik 4-2-es mérleggel. Köztük van a Hübner Nyíregyháza Blue Sharks és az MTK Elite Basket is. Picit talán jobban szerepelnek, mint ahogy azt elsődlegesen vártuk, viszont azért csinálnak meglepetéseket, hiszen a HEP kupában a Tesvonysi Egyetem csapatától kaptak ki, és így nem tudják ott folytatni a küzdelmeket, tehát eléggé azért hullámzó a teljesítményük. Mi szeretnénk azt, hogyha ez a hullámvölgy nekik tovább tartana, és itt vasárnap nem teremne sok babér az MTK-nak, de természetesen tudom, hogy egy olyan csapat jön, aki győzni akar. Ráadásul, mivel már nyertek 4 mérkőzést, egy picit az önbizalmuk is úgy gondolom, hogy megjött. Éppen ezért nekünk az első pillanattól kezdve, ha lehet, még agresszívebben és még koncentráltabban kell kosárlabdáznunk. A Hübner Nyíregyháza Blue Sharks MTK Elite Basket találkozó vasárnap 16 óra 30-kor kezdődik a Continental Arénában, a Kölcsey Televízió nézői pedig hétfőn 21 órától láthatják az összecsapást. A mérkőzésre érdemes a megszokottnál korábban elindulni, mivel a Rally Európa bajnoki futam miatt Nyíregyháza belvárosában több utca is le lesz zárva.